2019. augusztus 11-én ismét Ausztria zöld szívébe, Steyerországba kirándultunk. Ezúttal az egész napot a természet csodáival töltekezve töltöttük a vadregényes Rábaszurdokban. Túránkat a Jägerwirt fogadó mögött kezdtünk, ahol hamarosan meg is érkeztünk a vízi erőmű épületéhez. Ezután kanyarodott be a túraútvonal az erdőbe, és indult meg felfelé. A Rába folyót elhagytuk, de az erdő nagyon szép volt, és változatos út várt ránk végig. Kisebb emelkedők is voltak, de együtt vidám hangulatban leküzdöttük őket. A Nagy Rábaszurdok a Rába steyerországi felső szakaszának kereken 10 km hosszú, több helyen hatalmas sziklafalak között rohanó, végig kitűnően járható folyóvölgye. A szigorúan védett szurdok végigjárása felejthetetlen élmény. A közvetlenül a folyó mentén kialakított útvonal kitűnően jelzett és kiépített, néhol nagyon kalandos, sziklafalra erősített fajárdák, lépcsősorok, több helyen kötéllel biztosított sziklás ösvények, illetve nagyon kényelmes sétautak váltják egymást. A túraút időnként leereszkedett a folyó mellé, ahol a kövekkel lépkedve meg is mosakodtunk benne. És persze gyönyörködtünk a csobogó patakban és a sok kis vizesésben is. Az útvonal az erdőben is nagyon jól ki van táblázva, így mindenki biztonságosan megérkezett Arzbergbe. Itt a napot egy kis közös kocintással, lassolással zártuk. Hazafele tartó útunk során hatalmas sziklafallal szegélyezett, csodás hegyi utakon haladtunk. Thank you.
Köszönöm, hogy ismét ennyi csodás élménnyel lettünk együtt gazdagabbak.